Sziasztok! Üdvözöllek újra itt a csatornámon, azaz a Mosolyízek Johannával nevű konyhámban. Ma tippeljétek meg, hogy mit fogunk készíteni így az alapanyagok alapján. Írjátok meg kommentbe. Szóval elmondom, hogy most egy olyan specialitást fogunk készíteni, ami nem csak a magyarok nagy kedvence, hanem a Máthé család óriási kedvence, tehát imádom. Ez akármikor jöhet, akármekkora mennyiségbe. És ez nem más, mint a marha pörkölt pirével. Húristen, imádom. Úgyhogy most készítsük el, ehhez van egy tökéletes receptem, úgyhogy vágjunk is bele. Szóval készítsük is el, és mint mindennek a pörköltnek is vannak jó fortéjai. Például jó sok hagyma. Ez megadja az ízét, és meg kell dísztelni jól, nem csak tessék, lássék, jól, mert ez ad egy jó karakteres ízt. Még egy fontos dolog, ne sajnáljuk a fokhagymát, tökéletes lesz. Akkor a nagyon jó minőségű húsi, ezt szerintem értitek, hogy miért van így. És vágjunk is bele, szó szerint vágjunk bele a hagymába. Húha, na, értem egyesek miért tesznek napszemüveget, de megoldjuk. Egyébként ugye mondtam, hogy ez a csatorna sütős főzés, úgyhogy most itt a főzős tartalom is. És már közben felraktam az olajat hevülni, hogy majd ne hideg olajba rakjuk bele a hagymát. Jó, készen is vagyunk. Na jó. Rakjuk bele most a hagymát a felhevült olajba. Jó sok hagyma, de ez így kellene lennie. Beleraktam, és ezt most nem csak össze fogjuk így fonnyasztani, hanem tényleg jó, szép barnára meg kell ezt pirítani. Ne sajnáljátok az időt, így lesz nagyon-nagyon finom. Én most kuktát használok, szerintem sokkal célszerűbb. Hamarabb megfő a hús. Most ez attól is függ, hogy marha vagy borjú, egy olyan 1-1,5 óra a fővési ideje. Nem félek egyébként kuktát használni, szerintem kifejezetten jó cucc. Ameddig a hagyma készül, tapasztalat szerint olyan 15-20 perc, ezért van időnk, hogy előkészítsük a húst. Fontos a húst megmosni, leszedni a hártyát, és vágjuk nagyjából egyenlő kockákra, hogy egységesen főjön meg. Leszedjük a hártyát, hogy a kutya is érezze, hogyha mi finomat eszünk. Szépen leszedtem a hártyát, és akkor most kockázzuk föl. Jó, akkor szerintem most egyet keverjük meg a hagymát. Szépen megkezd megdísztelődni. Az oldaláról is szépen le fogjuk szedni. És visszavágáshoz. Most már nagyon jó, gyertek, nézzétek meg. Ennek ilyennek kell lennie, és akkor most paprikázzuk le. Kb. Egy olyan evőkanál. És ezt most nagyon gyorsan el fogjuk keverni. És ilyenkor már egyből kell is rájöjjön a hús, mert a paprika nagyon hamar oda kapja. Én úgy gondolom, hogy ha nagyon jól szeretnénk elkészíteni, akkor 4 alapfűszer van, ami a só, bors, fűszerpaprika és fokhagyma. Úgyhogy most ezeket rakjuk is rám. Sózom. Kis borsokra. És ezt így keverjük meg, hogy nehogy odaégjen.
Még egy kis sót rakok bele, nem tudom, úgy érzékelem, és jöjjön is bele a fokhagyma. Istenem, olyan éhes vagyok, de fú, olyan jó lehet érezni a fokhagyma illatát. Nem tudom, hogy vagytok vele, de én imádom a fokhagyma illatot. De gyertek, nézzétek meg, eddig hogy állunk. Közben már odaraktam felforni a vizet, ugyanis ezt nem hideg vízzel fogjuk felönteni, mert akkor meg fog edződni a hús, mert ugye ez forró, és ezért forró vízzel fogjuk felönteni, hogy jó legyen, ameddig elepi. Persze természetesen az nagyon fontos, hogy ne egyből öntsük fel, hanem hagyjuk, hogy eressze ki a hús az ő levét, mert úgy sokkal finomabb lesz. Igazából meg is nézhetitek, és szépen itt engedi a levet. Ott lehet látni. És igen, ez így nagyon finom lesz, mert nem egy felvizezett valamit fogunk kapni. Fú, annyira gyönyörűen készül, már szinte fogyasztásra alkalmas, mert elképesztő. Az illata, a színe, hát csoda. Mivel látjátok, itt már elég sok levet engedett, miután lobog a vízünk, ami másodperceken belül meg fog történni, szépen felöntjük, de addig, hogy csak ebbe ellepje, ne legyen egy felvizezett valami, hanem jó kis szaftos legyen. Picobello. Lobog a vizem. Ezen a ponton kell ügyelni, hogy semmiképpen se essünk túlzásba. Szerintem ez amúgy elég. De finom! Tökéletes. Nyugodtan gyertek, nézzétek meg! Ez egy olyan recept, hogy kell nézegetni, hogy majd tudjátok eldönteni, mikor jó és mikor nem. Most jön a legfontosabb rész, a kuktának a lefödése. Hogyha annyi idős vagy, mint én, akkor szerintem felnőtt felügyeletével csináld, mert megtörtént már az, hogy azt hittem, megoldom. Hát na. Szépen lefödtem, minden jól ment, hozzá se értem, jött egy megérzésem, kimentem, csukom be az ajtót, kirobbant a kukta, úgyhogy ezt most tényleg felnőttel, hogyha még nem vettél a kuktát, és sajnálatos pillanat, utolsó letolás, és akkor fokra beleállítjuk. Így szépen, és födjük le, úgy, neki. Oké, szuper. Viszlát másfél órára. Ameddig felfőtt a kukta, addig én meghámoztam, és hasábokra vágtam a pityókát a krumplihoz. Miután felfőtt, utána rakjuk át kicsi lángra a pörköltünket. Jó? És akkor mehet nagy lángra a pityóka. Finom, a kálcium az kell. Kálium, bocsánat. Oké. Fontos, hogy csak akkor súzzuk meg a vizet, ugye a pityókát, mikor felfőtt, mert sokkal hamarabb felfő, hogyha nincsen só a vízben. Na, sziasztok! 1 órája fő, és illatok alapján tökéletes, úgyhogy ezt most le is kapcsolom. A pityóka is megfőtt, mikor felfőtt, akkor hozzáadtam én 3 kanál sót, 3 nagy kanál sót, és akkor ezt most le fogjuk szűrni, hozzáadjuk a vajat, a tejet, és jól összetörjük.
De most először is tegyük felmelegedni a tejet, azért, hogy a pityóka ne edződjön meg, mert ugye az meleg. Ameddig a tej melegedik, addig leszűröm a pityókát. Egy szikrányit benne hagyunk, ugyanis a saját levével a legfinomabb. Én így szoktam törni a pityókát, mert ez így nekem könnyebb. Egyből rakjuk is bele a felkockázott vajat. A tej már jó forró, ezt elzárhatom. Az fontos megemlítenem, hogy 80, ha tehetitek, akkor 82%-os vajat használjatok. Mi ezt szoktuk használni, sokkal jobb az íze, meg házi tejjel, vagy jó minőségű tejjel, és minél forróbb a tej, annál fehérebb lesz a pire. Én csomómentesítésre habverőt szoktam használni. Nem szeretjük a turmix gépet, mert összbe nagyon kiverik belőle a keményítőt, meg nagyon pépesít. Ez nekem itt tökéletes. Hú, ez már szép csomómentes. És látjátok, milyen szépen kivilágosodott? Nagyon-nagyon jó. Szépen le is födöm, átrakom ide, hogy jöhessen a fő attrakció. Nagyon fontos ezt elmondanom, hogy lekapcsoltátok, és nehogy kinyissátok, mert fog futni a plafonra az egész, de hogyha egy kicsit lecsillapodott, és már tényleg nem fut, akkor megpróbálhatjuk kinyitni. És ezt úgy is lehet ellenőrizni, hogy ezt felemeljük, és ellenőrizzük, hogy fül benne valami, mint láthatjátok, nem fül benne semmi. Úgyhogy így. Oh yes, jó munkát végeztünk. Eddig, igen. Nyom. Azt a de finom. Akkor tálaljunk. Raktam a pirét, és rakjuk rá a pörköltet. Áj, de jó szaftos lett. Csúha. Na oké, csak ezt dobjuk fel valamivel. Húha, hát itt lenne ez az isteni finom marha pörkölt pirével. Gyönyörű. Ezért kóstoljuk meg. Fú, de isteni, azt a mennyire finom. Nem hiába a kedvencem. El nem tudom mondani, mennyire nagyon-nagyon finom. Meg az illata, ha át tudnám adni, azt nagyon megköszönnétek. Úgyhogy azzal nyugtatom magamat, hogy el fogjátok készíteni, és ti is átélitek ezt a finom kaja, evést, mindent. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és legyen szép napotok. Sziasztok!